Na drágáim, itt vagyok a Tesco-nál, Londonba, közel ahol lakunk, és meg fogom nektek mutatni, hogy milyen is Tesco itt felénk. Hát itt most sokkal többen vannak, mint a múltkor a Lidlben, azért itt este gyülekeznek, nagyon sokan vannak, ez is furcsa, hogy tényleg nagyon sokan vannak, szerintem utolsó percben vásárolnak, húsvétra, pedig van még egy kis idő. Ez elég szép Tesco, nagy. No, fuck off. I'm not doing this, fuck off. Rengetegen vannak. Én nem is tudom hogyan. Wow! Nézelődjünk egy kicsit. Egy Baileys. Ki szereti a Baileys-t? Én. 22,50, tehát több mint 10 000 forint. Love. Farmer is több mint 10 000, 25 font. Jók ezek a kis mellények. 20 font. Jó anyagja van. I need a tissue, bro. I'm gonna sneeze. Let me see your phone. This one. What do you mean, bro? You're hungry? Majd megmutatom nektek a Primarkot is. Nagyon nagy Primarkjaink vannak. Már az sem olcsó. Kéne több pizsamát vegyek, mert mostanában valamiért este nagyon fázok, nem tudom miért. Hello Kitty. 27 font, még jó, hogy lehet kapni. Hát nagyon drága. Valamennyivel Primark az olcsóbb, az van 16 font körülbelül. Bikini 14 font. Itt is a pizsamák. 16 font. Szoktam eléggé jókat vásárolni itt, de most nem látok nagyon jókat.
Kinyitod nekem ezt, hogy mi? Elég gyenge ezek a bugyogok. És még 10 font, hát igaz, hogy 5 darab van benne, de elég gyenge. Ez a Tesco, majd holnap megmutatom nektek a asdát is. Asda, az kicsit olcsóbb. Na, itt van az Zeinetnek, nézd. Jaj, de aranyos cipri. Zeininek. Jaj, de aranyos. Ez is aranyos. Nagyon sokan vannak. Olga, miért? Rengetegen vannak. Nem tudom, leárazás van. Hát de hol van még hétvége? Borok 10 font, 8 font, borok 11, Shiraz 1944-es, pezsgő 13 és 24 és 45 fontig vannak. Ez milyen fajta? Ez is Baileys. Csoklet. Ki szereti a viszkiket? Nekem van. Na, menjünk tovább. Szulejmán már pakolna. Pláne a tojásokat, ha van. Leszedegélni róla. Én meg ezt a pici köntöst. Zeynep. Nyaraláshoz pont jó lenne neki. Igen, igen. Majd veszünk. Itt a Mirinek a csúnya babái. Ja. Hát 40 Ott a font. switch-e neki. Nem, 80 font. Csak hogyha van klubkártyád, akkor 40. 80 font. 40 000 forint, gyerekek. Hát hol élünk? Ja, a switch. Nem találtál újságot? Újságot nem találtál? Mert hogy Angliában még nem. Milyen szép ez a banán, Olga. Nagyon szép. Nagyon-nagyon sokan vannak. Gyümölcsök. Egy pohár 2,50. Általában mindig vásárolok, de most valamiért nincs kedvem.
Nagyon nehéz ez a leveses tányér. Kanálkészlet, 4 darabos, 10 font. Csésze, Café Lover, teal, 3 font, még az elmegy. Véki, fölkelés, nem rossz. Edények, nagyon sok, némelyik 11 000 az, titanium. Majd kellene nekem egy fokhagyma nyomó, a belsejét elhagytam. Nem látsz? Hagyma nyomó. Ott van. 10 font. Wow. Még olcsóbb nincs. Nincs. Az csak ilyen sűrű. És még milyen nehéz is. Az ennyi még ikás volt. Ez pucoló. Az ikás az nagyon jó volt, nem volt nehéz, úgyhogy Ikába kell menjünk. Na, Ikába is kell menjünk. Ikába is tudok nektek videózni. Most majd kell majd nekem egy ilyen vágódeszka is lassan. Megnézed ezt a vastagot, ezt a fehéret? Ez? Ja. Új. Jó meleg, na. Jó vastag. Jó nehéz. De ez jó. Nehéz, de szellene. Jobb, mint a vékony. A fát nem szeretem, mert mire megmosod, megszárad. Nagyon sokan vannak, továbbra is mondom. Tűrőköző 9 font, 7 font. Az 60 az olcsó, az 560 a szürke. Vagyis, hogyha klubtagságod van. Nagyon régen járok ide, és még sincs kártyám. Kávégép 45 font, az még nem is drága. Coffee? Azt hiszem pohár, persze, gyertya. 8 font. Na, ez jó lenne nekem, nézd, Olga. Aha. Be tudok juice tenni, vagy teját. Ebbe lehet teját tenni? Ideges le. Meleget? Nem lehet meleget tenni, gyerekek. Aha! Megértem. Nem lehet ebbe teját tenni? Miért? Ilyen a Javednek a pohara. Ebbe se lehet teját tenni? Ezek mind hideghez vannak. Hát én meleget akarok csinálni. Füstölt sonkát. Itt van ez micsoda, Olga? Ez Szom. ja. Birka. Szerintem birkát fogunk főzni továbbra is. Megnézzük a húsvéti sonkákat. Itt van a sonka. Ez nem füstölt, ez füstölt. Ez füstölt, ez nem, ez füstölt. Csak az füstölt, csak ezek a füstöltek.
tudom mennyibe kerülne. De itt látod, nincs kötözött sokkal. Az csak a Lidl-ben van. Valahogy van bele. Van benne 2 szelet. Olga, itt van a halálhúsod, vedd meg a férjednek, légy szíves, ez mindaz. Tudod, mit kéne keressék? Konzervbe licsit. Mert van, valahol van. Hol vannak a konzervek? Azt nem tudom. Jó kérdés. Itt abban. Veszek egy fokhagymás krémet salátára. Egy font. Vegyünk egy ilyet is. Tessék. Nincs a jó igazi torma. Ugye az igazi az a szálas. Ja, tudod, hogy a zene. Nézzük meg, van-e koffeinmentes kávé? Ezek a levesek. Hát igen. Milyen finom. Vegyünk egy ilyet, nézd csak. Hallod, itt mennyi van tésztaféle. Nálunk alig lehet kapni. Hát ott van a makaroni cheese, itt az angolok. Ezeket imádják. Ja. Én azokat De a van kékeket paradicsomos is. szeretem. De van Tesco-s is sima. Leves konzerv, de hol vannak a gyümölcsök? Tudod, mibe kell bekenni
amit eszünk, tudod, a port, ebbe kell bekeverni. Magyarokrémbe. Magyarokrémbe kell. És akkor nem érzed a szarízét Nem. se. Mutasd meg ott alul, vagy van más, mibe keverem? Ez milyen? Az is sima magyarok. Magyarokrém, mutat. Van másfajta? Ez van. A lightos van. 2,25. Ki fog csak cseréljük ki. Akkor hozzuk ezt. Itt vannak a kávék, én mindig koffeinmentest iszok nálunk. Van koffeinmentes? Na, itt van koffeinmentes, nézd oda. Aha. Ott van gyerekek, koffeinmentes. 2,35. Na tudjuk, hol kell keresni. Aha. Mert a Sainsburyban nem volt. De van még otthon. Nézzétek, de jó. Csoki. Hoho. Ja. Hogy csok lett. Oreo, KitKat, Hol a KitKat? ott van. KitKat De ez az latte. Oreo nagyon finom. Ez miért van itt fejreállítva? Ezt én nem tudom. Nagyon nagy Tesco. Hát nálunk is akkora, igaz? De itt is. Ezt a teját issza. A muszlimok beleteszik tejbe, 4-5-öt, kicsi maggal, forralják 10 percig, és megisszák szuposan. Van, nézzétek meg a chipseket. Erős barbecue, 2,50. Ezt szoktam venni az Akkor van egy Texas barbecue-s, van egy chilis, csak mutatom, hogy milyenek vannak. Van egy sima, van egy nem tudom milyen, ezt fogalmam sincs milyen. Van a paprikás, az nagyon finom, az a narancsárga, az finom. Ez tényleg finom. Hozz egy paprikást. Ez? Nem, itt narancsárga az. Igen. $2,20, 1,71 chips, 1,49. Nem olcsó a sörök. Egy karton 13 font, nem tudom otthon mennyi, 18 darab van benne, vagy 13,50, 15 darab van benne. Képzeljétek, van nálunk koffeinmentes kóla is, de tudom, hogy otthon is van. Szerintem Hassannak hiányzik a kóla. Az lehet. Hát ez biztos. De mennyiféle van, nézd már. Rengeteg. Méghozzá 49 pennyért. Hát a Lidlbe is annyi. 45 ez a ízé. Ez a stoppos. Na, megmondja, egyen meg én. Az lehet. Nem láttam sehol. Pedig valahol van, csak rossz helyen keressük. Sausage. Gumicukrok. Nem annyira drágák. Haribo 1 font. KitKat
2 fontot. Ó, van rózsaszín lindor is, van nálunk is rózsaszín. Pisztáciás 7,50 nem olcsó, gyerekek. És még ezüstbe is van, és itt a finom bombonok. Én a raffelot szeretem. Ilyet kaptam nőnapra. Úgyhogy igazából szerintem ennyi lett volna ez a kicsi kis videózás. Itt vannak Orcsikám a csokiaid. 2 font a nagy táblás csokik, vagy 4. Hát ennyi lett volna, köszönöm, hogy velem voltatok. KitKat, 2 fontot. Ó, van rózsaszín lindor is, van nálunk is rózsaszín. Pisztáciás 7,50 nem olcsó, gyerekek. És még ezüstbe is van, és itt a finom bombonok. Én a raffelot szeretem. Ilyet kaptam nőnapra. Úgyhogy igazából szerintem ennyi lett volna ez a kicsi kis videózás. Itt vannak Orcsikám a csokiaid. 2 font a nagy táblás csokik, vagy 4. Hát ennyi lett volna, köszönöm, hogy velem voltatok.